Szóval én most akarok inni egy abszintot. Úgyhogy megyünk az abszint bárba. Értitek? Nem igazán, csak... Abszint bár. Ez a legjobb szerintem. 18 év és egy napos vagy. Úgyhogy most kezdjük abszintot. Yes! Ja, és én még 16 sem vagyok, haha, de nem vett észre senki, mert én vagyok a legmaturabb a grupból. Nem vagy fiú, én iszok abszintot. Ha ez a megyek. Abszintium bár, fiú. Abszint mindenfelé. Abszint. Ez abszint! Értitek? Szóval ez abszint. Ilyesmit nem isztok minden nap. Itt mindenhol csak abszintium, abszint. Abszintium, abszint. Abszintium, abszint. Szóval, Tibi, abszintiumot iszunk, abszint. Egy abszintiumot, igen, Csaba. Kettőt. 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 Legyen 3. Hoppá, majdnem az eset. Meg. This is the best I knew. Goodbye. Green absinthe, high level. I want to show the movie of the world. This is the best of the best. With Bibi, the barman. You cannot get here just like this. I feel the angel's legs. Ok, merci beaucoup. Merci. Goodbye, Bibi. Goodbye, see you This later. was. Okay, see you later. Bye bye. Ittam abszintiumot, apu, értsd meg, abszintium. 90 fokos, és kettőt ittam, zöldet és feketét. Ez egy messzás Csabinak, az apjának. A fekete abszint lényegében csak 80 fokos, a másik pedig 40 vagy 60, de én nem emlékszek pontosan. Én Csabát nem vettem rá semmilyen alkoholfogyasztó aktivitásokra. Csaba vett rá engemet. És kihasználta Bibit a bárba, mert mondta, hogy a 18. születésnapja, ami lényegében a tegnap volt. De Bibi nagyon rendes volt, És persze, megadta nekem, amit akartam. Köszönöm szépen. Yes, yes! Halló? Na, szasz te. Hát én feledálmodtam, ember. Persze, persze. Hát brüsszeli dolog.